Nagy öröm számunkra, illetve a Miskolc környékiek számára az, hogy a Zöldfa 10 év után újra megnyitott. Régi pompájában láthatják mindazok, akik kilátogatnak ide. Rendkívül jó a kínálat az étlapon, az ősi eledelekből sült kacsa, kacsacomb, amit Kabos Gyula is szívesen fogyasztott a Zöldfába, és ezen kívül székelyföldi ízekkel, amivel meg tudjuk örvendeztetni a vendégeinket. 15 szobában tudjuk a szálló vendégeket fogadni, 2, 3 és 4 ágyasak, valamennyi fürdőszobával ellátott. Úgy az a szlogenünk, hogy harmadosztályú áron, de elsőosztályú minőséget tudunk biztosítani. A környezet Magyarországon egyedülállónak mondható, szubarktikus jellegű, tiszta levegői klímájával várja azokat az aszmatikus betegeket, akik a virágportól tüsszögnek, hapciznak, mert ez a levegő, ami itt van, erre a betegségre kimondottan gyógyító hatással van.